Az intézmény 1957-ben alapult, egyébként pont tegnap töltötte a 66. születésnapját, egy hatalmas nagy ünnepség volt, jöttek vissza régi növendékek is, kb. 100 fő. Akkor, amikor ez épült, akkor kifejezetten azért hozták létre ezt a gyermekvárost, hogy az 1956-os forradalomban résztvevő családok, akik szétszakadtak is, illetve szülők nélkül maradtak a gyerekek, azoknak legyen hova jönniük. Tehát ezt a területet kifejezetten azért hozták létre, hogy ide gyerekek kerüljenek, tehát állami gondozásban, árvák voltak, és lényegében akkor a klasszikus gyermek otthoni ellátás működött, egészen a bölcsődétől a középiskolai érettségi befejezéséig. Itt annak idején tanultak szakmákat, tanultak, ahogy mondtam, érettségit tettek le, és több olyan kollega is volt, aki itt kezdte a tanulmányait, és ide is jött vissza. Manapság ugye változott a jogszabály értelemszerűen, bár annyit még megjegyeznék, hogy itt csúcsidőben 970 gyerek volt. Tehát rengeteg. Tehát tényleg városi jelleggel működött, itt volt saját kórháza az intézménynek, tehát minden volt. Megváltozott a jogszabály, ugye eljött a 90-es évek, és azóta más arculatot vett az intézmény. Ugye a gyerekeket most már nem teszik be ilyen nagy számba ugye az intézménybe, de ennek ellenére 4 szakmai egység működik. Van a kísérő nélküli kiskorúak otthona, ide azok a gyerekek kerülnek, akik úgy jönnek Magyarországon, tehát őket szokták mondani migráns gyerekeknek. Tehát nincs törvényes képviselő, és a határon vagy a repülőtéren elfogadó parancs alapján, amit ugye a Nemzetközi Gyermekvédő Szervezet ugye kiad, és úgy kerülnek be ide hozzánk. Mi az országban egyedüliek vagyunk ebből a tekintetben, tehát máshol nincs kísérő nélküli kiskorú. Van a különleges gyermekotthon, ott vannak a fogyatékkal élő gyerekek. Ők azt lehet mondani, hogy egész kicsi koroktól, tehát van olyan, hogy másfél éves korától itt van 24 éves koráig, és utána majd átkerül egy szociális intézménybe. Megpróbáljuk a lehető legteljesebb családi légkört kialakítani nekik. Van a központi speciális gyermekotthon, ez azért is lényeges, mert az országban is ugye 3 van, Kalocsán, tehát a fiúknak, Kalocsán van fiúknak, van Zalaegerszegen is, illetve van ugye itt nálunk. Ide kerülnek azok a pszichés problémával rendelkező gyerekek, akik már olykor összetűzésbe kerültek a törvényel, illetve droghasználat is volt az esetükben, és általában ők ilyen 1-2 évet vannak itt, de volt már arra precedens, hogy valaki itt lett nagykorú, és annyira jól lehetett helyrehozni, hogy utógondozott fiatal lett. Azóta érettségizett és személyi edzőnek tanul. Tehát ő egy sikertörténet például. Van az utógondozás, amit mondtam. Az utógondozás az a nagykorúak, akik betöltik a 18. életévüket, és addig maradhatnak itt, amíg a tanulmányaikat folytatják. Ez általában olyan 24 éves korig számít. És nekik van itt bent lehetőség, tehát itt a területen, illetve van Mogyoródon egy családi ház, ahol önálló életet életnek, illetve itt Fóton a Lehel utcával. Minden korcsoport, minden területnek megvan a nehézsége, de hál' Istennek elmondhatom, hogy olyan kollégákkal vagyok körbevéve, akik szívvel, lélekkel csinálják. Ugye azt mondanom se kell, hogy nem a fizetésért. És ezt muszáj megemlítenem, mert ugye itt nem menedzseri fizetést kapnak a kollégák, meghatározott bértábla alapján, többet nem lehet adni nekik, viszont az a lelkesedés, az a fajta odaadás, amit a gyerekek irányába fordítanak, az példaértékű. A nehézség értelemszerűen, ha már akkor arról beszélünk, a nehézség abból adód, amit a gyerek hoz magával. Hiszen képzeljünk el például egy speciális gyereket, így ilyen klasszikus szóval speciális gyereket, bekerült 14 évesen, mi vagyunk a 7. gondozási helye, eddig az utcán élt, és most 1 évünk, 2 évünk van arra, hogy ő belül egy olyan fiatalt hozzunk létre, aki mondjuk megállja a helyét. 14 évesen már tulajdonképpen egy önálló személyiséggel rendelkezik. Én azt gondolom, minden olyan siker, amikor egy gyerek mosolyog. Amikor egy gyerek odajön, hogy jól érzi magát, és azt mondja a kollégának, hogy szeretem, hogy idejött, szeretem, hogy segít nekem, és az, hogyha nagyobban mérjük, az fantasztikus, hogy amit mondtam az előbb, hogy olyan fiatal, aki a speciben volt, ő tulajdonképpen egy sikeres utógondozott lesz, és megállja a helyét az életbe. Mondanám azt, hogy adófizető állampolgárá lesz,
van barátnője, van elképzelése, van terve. Szerintem ennél nagyobb siker a dolognak nem is lehet. Korosztály, ugye most így az egészről beszélek, most összesen 68 gyerek van bent, itt mindenkivel együtt, de 110 ugye, akik lehetnek, illetve van arra lehetősége, hogyha hirtelen megint egy ilyen nagyon migrációs hullám legyen 96-tal, megnöveljük a létszámot, de most ugye 68 fő van, és életkor tekintetben az átlag életkor olyan 13-16 év között tehető. Van ebbe 2 éves is, 2,5 éves is, meg értelemszerűen van 17 éves is, meg ott vannak ugye a nagykorúak. Az ajándék, ugye mi mindennek örülünk, de ha mindig megkérdezik tőlünk, hogy mi az, amit szeretnénk, én azt gondolom, hogy sporteszközök, kerékpár, labda, különböző labdajátékokhoz, illetve informatikai eszközök, akár laptop, akár tablet, mert ezek azok, amire nem nagyon van keret. Amit így főleg is sporteszközöket, azokat is főleg így adományozóktól szoktunk kapni, aminek nagyon örülünk, csak tudjuk azért, hogy akár egy bicikli is sajnos, ha használják, és tudjuk, hogy milyen azért a tini gyerekek, nem feltétlenül bír ki egy szezont.